Péterváron ismét beköszöntött a tavasz. Éppen a közeli templomba sietünk, ahol ti is tanúi lehettek a pravoszláv húsvét talán legérdekesebb hagyományának, a harangkongatásnak. A 18. század óta húsvétkor és az azt követő úgynevezett Szent Héten mindenkinek lehetőséget adnak, hogy megszólaltathassák ezeket a hatalmas bronz hangszereket, amelyek több mázsát, akár tonnát is nyomhatnak. A harangokon általában szentek alakjai tűnnek fel, a nevüket is róluk kapják, például Szent Mihály vagy Szent János harangja. Oroszországban még külön hivatás is létezik, zvanár, így nevezik a hivatásos harangozót, hallgassátok csak! Simeon is harangozó babérokra tört. Kevesebb sikerrel, de annál nagyobb örömmel kongatta meg őket. Педалька, да. Так. Главное ее не зажимать, а вот легонько. Sőt, aztán a felügyelő atya segítségével már trióban muzsikáltunk. Так. Еще раз. Вот сейчас посмотрим, дружная команда или нет. Умеете считать или нет? Значит, я на какой счет? На раз. На раз, Вот да. так. Раз, и два, и пошли. Раз,
Atya türelmesen és lelkesen segített minden zöldfülűt, akik között akadtak idősek és gyermekek is. Это первый пол, это второй. После этого, да? Те же репетиции. A sikerélmény után én még egy koncertre beneveztem, ezúttal már egy kvintettet alkottunk. Na, hogy tetszett a harangjátékunk? Kommentben kérlek osszátok meg velem! A következő videóból pedig megtudhatjátok, hogy Velikij Novgorodban milyen húsvéti menetbe csöppentünk, illetve hogyan szentelte meg a pópa a kulicsomat. Tartsatok velünk legközelebb is, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra!